Magyarország egy újabb Sargentinit kapott a nyakába. Szeptember végén az Európai Parlament a holland Tineke Striket jelölte ki a feladatra, hogy Magyarországról jelentéseket készítsen. Az új politikai komisszár hamarosan akcióba is lép. A feladata világos, tönkretenni hazánkat, minél többet ártva nekünk, a végletekig fokozva az uniós pénzek visszatartását, egyúttal végleg eltemetve a kettős mérce a politikai kihasználás által az európai jogot. Kicsoda Tineke Strik, a legújabb brüsszeli jelentéstevő? Fokozódik-e a személyén keresztül a brüsszeli nyomásgyakorlás? És a legfontosabb kérdés, mi vár Magyarországra az elkövetkező időszakban? A mai adásban ezeket a kérdéseket fogom megválaszolni. Tóth Máté vagyok, ügyvéd, a szakértő házigazdája. Kérem, mindenki iratkozzon fel a Patriótára, amíg az EU digitális szolgáltatásokról szóló jogszabálya, és persze Tineke Strik, magyar ügyi komisszár még hagyja. Most pedig vágjunk bele. Miután a globalisták és ügynökeik maradéktalanul felosztották egymás közt a zsíros pozíciókat az Európai Parlamentben, roppant demokratikus módon gondosan kizárva minden nemzeti frakciót, így a patriótákat és a szuverén nemzetek Európáját, már is begyújtották az indítórakétákat. Ebben az álmokfutásban Európa egészen sem számított semmi jóra, ideértve az EU gazdaságát és versenyképességét. De az EU nem is ezzel foglalkozik, van itt egy ennél is fontosabb dolog, a magyar jogállamisági eljárás. A magyar gyűlölő EU-s politikusoknak oly fontos témára egy baloldali holland politikust, Tineke Striket nevezték ki jelentéstevőnek az Európai Parlamentben. Jobbnál jobb neveket megtanultunk már a hollandoktól, Judith Sargentinitől, Mark Rutten át, Frans Timmermansig. És most itt van Strike, akit így mutatnak be a nyilvánosságnak. Tineke Strik is a member of the European Parliament for the Greens EFA. She stands for refugees' rights. We have a shared responsibility to offer refugees a perspective and allowing the most vulnerable to safely and legally travel to Europe. That is what Tineke stands for. Az animációs propaganda videó szerint Strik tehát a bevándorlók védőangyala a zöldektől, és azért küzd, hogy a migránsok biztonságosan és legálisan utazhassanak Európába. Bevezetésként ennyit róla, de mielőtt jobban bemutatnám őt, érdemes megnézni eddigi karrierének fontosabb állomásait. Sok minden világossá válik belőle. Korábban Strik maga is a migránsokat segítő központban, illetve nemzetközi globalista jurisztokrácia legszélső liberálisabb bugyraiban dolgozott, így a Zwolle-i Bíróság migránsügyi kamarájánál. Innen igazolt aztán a politikába, egyenesen a holland zöldekhez. A holland zöldek a 80-as évek végén a régi vonalas kommunista pártból alakultak meg, és valójában most is kommunisták. Időközben persze magukba szívtak minden globalista divattémát, a szélsőliberális államellenességtől, a határok eltörlésén, a militáns feminizmuson, a migráns imádattól áthatott komplex lakosságcserén át, a transzok jogaig, meg az LMBTQ privilégiumaig. Végül megérkeztek minden vakság, vógság, természet és társadalom ellenes végtermékéhez, a heteroszexuális férfiak, a biológiai családok és a nemzetek gyűlöletéhez. Politikus pártjáról Strik innen érkezik hozzánk. Persze, ne legyünk előítéletesek és ne bélyegezzük meg Striket. Érdemes higgadtan megnézni, konkrétan neki személyesen mi is a fontos. Szóval lássuk, miket nyilatkozott a holland politikus. Let me applaud the EU Council for doing the right thing, securing the so much needed funding for Ukraine. We know that this support is only a small step, given the total needs. Bár a forrásokat kevesli, már azt a sok milliárd eurót, amit eddig az EU Ukrajnának adott. Mindez különösen érdekes az amúgy hanyatló gazdaságú Európa versenyképességi térvesztése, meg hitelfelvételei tükrében. De ne is ragadjunk le itt, hát csak most kezdjük igazán. Mert akik igazán fontosak a holland politikusok számára, azok a migránsok. Strik ugyanis az egyik leghangosabb szószólója bevándorlók tagállamok közti kötelező szétosztásának és a nagy nemzetközi NGO-k államrendészeti szabályokat sútba dobó garázdálkodásának. Yes, we urgently need a fair distribution of asylum seekers. We called that for years. Ők tehát Strik rajongásának a tárgyai, nem az európai őshonos népek. Saját maga írja a Facebookján, fontoskodóan felháborodott posztban,
Az uniós országok a háború vagy az erőszak elől menekülő embereket visszatoloncolják a határaikon. Mindezt akkor, amikor joguk van a migránsoknak az emberséges bánásmódhoz, a védelemhez és a menedékjogi eljáráshoz. Elárulok egy titkot. Önnek is, kedves Strikasszony. Bárhogy is szeretik a jogászok misztifikálni a jogot meg a munkájukat, valójában a jog nagyon is természeti minták szerinti. Így egy állam, mint jogintézmény ugyanúgy dönt a honosról vagy idegenről, ahogy az élő szervezet sejtje, és ez ugyanolyan élethalál kérdés is. Épp ezért a határ pontosan olyan, mint a sejtfal maga. Strikasszony viszont nem akar sejtfalat, nem akar immunrendszert. A holland EP képviselő ugyanis az Európai Parlamentben tavaly elmondott beszédében már világossá tette, nem akar kerítést, hanem helyette határtalan szolidaritást. But instead of erecting fences, we must build solidarity. Instead of pushing back, we must strengthen our common asylum system and share the responsibilities fairly. A határ nélküli szolidaritás, amit tehát Strikasszony akar, az a természeti analógiánál maradva a rák, a felbomlás állapota. Strik azonban ezt az ábrándját az Európai Unió értékrendjével azonosítja. Colleagues, the world is too small to turn your backs on refugees, on common responsibilities. Don't fool yourself, don't fool your voters, and don't betray our values. Abban, hogy magát egy ilyen morális magaslatra képzelve ítéljen, Tineke Striket még az sem zavarja, hogy ezek az úgynevezett értékek, amikben ő hinni akar, sehol nem jelennek meg az EU jogi dokumentumaiban. Amiben Strikasszony hisz, az tehát egy ideológiai moralizáló látomás csupán, igazi globalista társadalommérnökösködés. És kik azok, akik a legjobban zavarják ebben az elkötelezett társadalmi mérnökösködésben? Elárulom. Az európai nemzetállamok és az akadékoskodásaik. Strik ebben a stílusban támadja a nemzetállamokat. But border procedures and increased derogations will only undermine the harmonized protection that we mean to achieve. Hát igen. Miközben akárcsak hazánk, úgy Olaszország és Görögország is élet-halál harcát vívja a feltartóztathatatlan invázióval, ez a veszélyesen fogalmatlan nő ennyit ért az egészből. Semmit. Csak hajtogatja a globalisták által unásig ismételt mantráit, mint itt. EU governments, including Greece and Italy, have increasingly criminalized providing support to people in desperate need for help. NGOs and churches carrying out life-saving work face huge obstacles in providing assistance at land and search and rescue at sea. Vagyis? Miközben Európában egyre másra követik el a migránsok a késeléses merényleteket, Striknek az a legfőbb baja, hogy egyre nehezebb az NGO-knak betaxisztatni Európába az új hódítókat, mert azok a csúnya nemzetállamok. Mit számítanak az ózsdi honosokat védő meg biztonsági szabályait, mikor itt a bevándorlók mindenek feletti komfortja a tét? I'm extremely worried that these rules systematically lock up asylum seekers, even families with children, at the external borders for months on end. Igen, jól hallották. Miközben hamis papírokkal zúdulnak Európára millió szám, soraikban pedig alig hanem ezer szám terroristákkal és bűnözőkkel, Strik azt tartja rendkívül aggasztónak, hogy ezeknek a beözöllőknek jog szerint várniuk kell, amíg ellenőrzik őket. Mi hát a megoldás, kedves Tineke úrhölgy? Természetesen erre is van válasza. Enforce access to asylum, condition funding to human rights compliance inside and outside the EU, monitor the human rights situation, and of course start with offering legal pathways to refugees. Világos, mit akart Tineke Strik? Özönjék el korlátlanul az európai államokat az új kedvencei, az akadékoskodó nemzetállamok pedig tűnjenek el a süllyesztőben. Csak hogy egy nemzetállam fokozottan az útjába áll ezeknek az őrült terveknek, ez Magyarország. Innen nézve közel sem véletlen, hogy hazánk lett a legfőbb célpontja a globalista hölgynek. És ehhez most hatalmat is kapott. Strik, mint az EP politikai komisszárja, magyar ügyi megbízott lett. Vagyis ez a roppant dű most kimondottan hazánkra fordul. Feladata nevesítetten is a magyar jogállamiság ügye, és így a forrás visszatartás. Várjunk, már megint jogállamiság?
Talán emlékeznek még a sargentini jelentésre, mellyel 2018-ban az Európai Parlament az Európai Unióról szóló szerződés 7. cikke szerint eljárást indított meg Magyarország ellen. Strik asszony biztosan, hisz Judith Sargentini a barátja, akárcsak a többi jelentéstevő. Riu Tavares és Gwendolyn Delbos Corfield. De Strik előszeretettel parolázik Vera Jourovával, vagy a nyíltan magyar ellenes Daniel Freunddal is. Nos, a sargentini jelentés után hazánk ellen megindított jogállamisági eljárás azóta a tanácsban zajlik, immár 6. éve. Az eljárásnak még mindig nincs vége, a gyűlölet lángja pedig nem alszik hazánkkal szemben. Nézzük meg röviden, hogyan próbálja Brüsszel megleckéztetni hazánkat. Az úgynevezett kohéziós alapból Magyarországnak járó források egy részét, 6,3 milliárd eurót függesztettek fel, holott ezek a pénzek automatikusan járnak minden országnak, ahol az egyfőre jutó GDP az EU átlag 90%-ánál kevesebb. Nekünk viszont 17 feltételt szabtak az automatikusan járó kifizetéseknek az úgynevezett feltételességi eljárás keretében. És tudják, hány ország ellen indítottak ilyen eljárást? Igen, valóban csak Magyarország ellen. Aztán itt van az eredetileg 17 milliárd eurós magyar részesedés a helyreállítási eszközből. A helyreállítási eszköz a Covid miatti lezárások után járt minden tagállamnak a gazdaság újraindítására. Így nekünk is az általunk elkészített helyreállítási terv alapján. Én is foglalkoztam vele, és olyanokat tartalmazott, mint villamosenergia hálózatfejlesztés, lakossági napelemek, energiatárolók, intelligens fogyasztásmérők, körforgásos gazdaság, új bölcsődei férőhelyek, kutatási laboratóriumok, felzárkózó települések, szociális bérlakásépítés. Azonban pénz helyett itt is EU-s felülvizsgálatot kaptunk Magyarország nagy barátainak köszönhetően, melynek eredményeképp először csak bizonytalan időre elhalasztották a jóváhagyást, a bírói függetlenség erősítésére és más hasonlókra hivatkozással, aztán elkezdtek szivárogni a hírek mindenféle jogállamisági aggályokról. Végül igen kreatív módon 27 mérföldkövet találtak ki a kifizetésekhez. Csak Magyarországnak, senki másnak. Hogy mi itt a jogi trükk? Az úgynevezett 4 horizontális feljogosító feltétel, amiből Magyarország hiába felel meg 3-nak, a 4. az uniós alapjogoknak való megfelelés, bármit is teszünk, a Magyarországot felügyelő politikai komisszárok szerint sajnos mindig hibázzik. Paolo Gentiloni, olasz baloldali uniós biztos nagyvonalúan be is vallotta, az uniós pénz a gyermekvédelmi törvény elfogadása miatt nem jut Magyarországra. Ezzel csak annyi az apró probléma, hogy az oktatásért a tagállamok felelősek, nem pedig az Európai Unió. Vagyis mindez kapásból sérti az uniós szerződéseket. Aztán Ursula von der Leyen világosan kimondta, hogy az LMBTQ és migráns politikához köti az uniós pénzeket. Around 20 billion euros remain frozen. They are suspended for reasons that include concerns on LGBTIQ rights, academic freedom and asylum rights. Az uniós alapjogoknak való megfelelés bizony egy politikai célra használható gumicsont. Most épp a szexuális kisebbségek, transzneműek jogai, ami az EU biztosok szerint ide tartozik. Máskor meg majd valami más. Bármi más. Ezzel az a gond, hogy ez az EU jog olyan csűrése, csavarása, folyamatos hajlítása politikai jogokból, amiben bizony eltörik az uniós jog. Nem túlzok, ez végső soron az uniós jog halála lesz. Strik pontosan ide, ebbe érkezik meg. Ismerjük most már Tineke Striket, ismerjük azt is, hova ejtőernyőztették, mit is vesz át. Így felmerül a kérdés, mire számíthatunk át ezek után az új komisszártól. Nem sok jóra. Strik ugyanis nem szereti hazánkat. Nagyon nem. A holland hölgy a napokban azt nyilatkozta a Telexnek, hogy szégyen, hogy már 6 éve tart a jogállamisági eljárás. Szégyen. Na nem azért, mert elszégyelte magát, hogy ilyen folyik hazánk ellen, hanem, mint mondta, mert lényegileg semmi sem történt, vagyis hazánkat nem büntették meg eléggé. Épp ezért Strik és társai az Európai Parlamentben a Magyarország elleni következő eljárási lépésre szólították fel a képviselőket. Vagyis nemhogy a hazánk ellen folytatott boszorkányüldözés fenntartására, de egyenesen szintlépésre buzdítanak. Olyan szintlépésre, amire még nem került sor az EU történetében.
Szeptember 18-án azt mondta a Magyar Nemzeti Kártyáról, amit diszkriminációmentesen, vagyis egyenlő feltételekkel lehet igényelni, így tehát egy orosz vagy egy fehér orosz állampolgárnak is, hogy ez a diszkriminációmentesség egy provokáció, és az orosz kapcsolatok előtérbe helyezése az EU-val való viszonnyal szemben, és mint ilyen, biztonsági kockázat. Tényleg elhiszi bárki ezt a hazugságot? Tényleg biztonsági kockázat 300 orosz üzletember vagy diplomata beutazása, mert hogy ennyien igényelték eddig a kártyát, 90 napra, mert hogy ennyit lehet. Attól tartva, hogy kémek, mikor egy kémet egy évtizedig kell felépíteni civil élettel és fedőtörténettel. Mindezt akkor, amikor Nyugat-Európában több mint 1 millió orosz él, itt meg mondjuk 7000. It is a provocation. And yet another blatant example of Orbán favoring his ties with Russia over sincere cooperation with the EU and with the member states. És ez csak a bemelegítés. Szeptember 18-án azt is állította a komisszár. Magyarország megvonta az ukrán menekülteknek a védelmet, idén nyáron kilakoltatták és az utcán hagyták őket. Érezzük ezeknek az állításoknak a roppant súlyát. Hát mekkora hazugságokkal közelít a komisszárasszony? Ám ez még semmi. A komisszárasszony felháborodva azt feszegette parlamenti kérdésében hazánktól, hogy az alaptörvény módosításai olyan rendelkezéseket tartalmaznak, mint hogy az anya nő, az apa férfi, és egy személy neme a születésekor megállapított nem. Mindez szerinte az azonos nemű párok általi örökbefogadás közvetett és de facto tilalmát képezné. Másút egyenesen azzal agitált ellenünk. Egy olyan ország, amely aktívan aláássa az LMBT jogokat és semmibe veszi a jogállamiságot, nem töltheti be az EU elnökségét. Na most kapaszkodjanak meg. Szerinte nem elég, hogy semmibe vesszük az LMBTQ jogokat és kilakoltatjuk az ukránokat, de hűtlenek is vagyunk a nyugati szövetségeseinkhez. It is crucial that we keep delivering. But exactly this will remain threatened by Orbán. He is utterly disloyal towards NATO, the EU, and the European values. Ez erős. Még akkor is, ha a videómból immár megismerve Strikasszonyság munkásságát rég nem számítottunk semmiféle független objektív kimért tárgyilagosságra. Október 8-án aztán sajtótájékoztatót tartott a frissen kinevezett komisszár. Itt már úgy fogalmazott, hogy Magyarország nem tartja be az uniós jogszabályokat. 2018 óta, a 7-es cikkely szerinti eljárás megindítása óta nagyon romlott a helyzet Magyarországon. Az Európai Bíróság ítéleteit nem hajtják végre, a bírói és ügyészségi függetlenség támadás alatt áll. Nem finomkodott a továbbiakban sem. The fundamental rights of people, especially minorities, are violated and they are stigmatized by the government. LGBTIQ people cannot form a family and are subject to hate speech and being framed as enemy number one. NGOs and human rights defenders are also subject to smear campaigns and intimidation, which is even formalized now with the National Sovereignty Act. És itt lendült be igazán. Azzal jött, Magyarország az EU egyik legkorruptabb országa, teljes büntetlenséget élveznek az elkövetők, a legfőbb ügyész nem független, az integritás hatóság nem működik együtt a tényfeltárókkal. Voltam nemrégiben Magyarországon, ahol félelem uralkodik. Majd kimondta a lényeget, az EU forrásokat be kell fagyasztani. And the EU money should be frozen until a sustainable restoration could be seen. De komisszárasszony itt sem áll meg, egyenesen azt követeli, vegyék el hazánk szavazati jogát. Tartsák befagyasztva az EU-s forrásokat, és vegyék el a Soros elnökséget. Take away his voting rights. Keep EU funding frozen. And cancel the council presidency. Hát igen, megérkeztünk. Szóval erre kell számítani. Mindezekből az következik, hogy egy megszállott politikai komisszárral állunk szemben, aki nem a tényeket hivatott felderíteni, hanem egy előre megírt ítéletet jött kíméletlenül végrehajtani hazánk ellen. Szélsőséges globalista nő, a formátlan nyílt társadalom víziójában hisz genderrel és migránsokkal, gyűlöli hazánkat, elszánta megbüntetésünkre, akár az EU jog árán is, annak teljes pusztulását is elhozva. Kemény idők várnak tehát Magyarországra. Készüljünk! A puskaport tartsuk szárazon, mert Magyarország szuverenitása sosem látott támadás alá kerül az EU felől.